Sziasztok! A mai videóban alakzatokról lesz szó egyszerűen. Rá is megyünk az eszközre, alakzateszköz, és húzunk vele egy kisebb geometriát, amin megpróbáljuk ezt szemléltetni. Ugye, ha lerajzoltok egy részt, ugyanúgy tudjátok alakítani, mint egy kitöltést mondjuk. Gyakorlatilag ugyanazokat tudjátok elkészíteni vele. És nézzük meg a 3D-s nézetét, kijelöljük, nyomunk egy F5-öt, és láthatjuk, hogy elég sík most a kis alakzatunk. Úgy tudjátok kijelölni az alakzatokat, ugye, hogyha Shift-et nyomtok, akkor az egészet kijelöli. Hogyha Ctrl-Shift-et nyomtok, akkor egyes részeit is ki tudjátok jelölni, tehát az éleit és magát a síkot is. Hogyha Ctrl-Shift-et nyomtok, de vigyázzatok, hogy a mágnes is be legyen kapcsolva, akkor a síkot is ki tudjátok jelölni. Nyilván, hogyha több síkból áll az alakzatotok, akkor ez nagyon hasznos, és akkor ki tudjuk terjeszteni, akár hogy többféleképpen is kinézzen ez a dolog, és ilyen csőszerűen kiterjesztettük. Tehát, amit az előbb is mondtam, hogyha Ctrl-Shift-et nyomtok, akkor tudtok bizonyos síkokat külön szerkeszteni az előbbitől, és nem kell, hogy az egészet módosítsátok egyszerre. Hogy tudtok új dolgokat belerajzolni? Ha az érre rámentek, itt van ez a kis ceruzaikon. Itt akár tudtok vele új dolgokat is rajzolni. Hoppá, ez most félrement, mindjárt megpróbálom helyrehozni. Ide akarom a közepére valahova. Mindjárt megnézzük, hogy sikerült-e, mert hogyha ezt a szakaszt ki sikerült törölnöm úgy, hogy a síkja megmaradjon, akkor látható, hogy új síkot is létre tudtok vele hozni. Jó? Nyugodtan éleket is lehet törölni, hogyha egy síkon van, akkor meghagyja magát a sík dolgot, de hogyha nem, akkor ki fogja nektek vágni. Hát ennyi volt az alakzatok, egyszerűen és gyorsan. Gyakorlatilag nagyon sok geometriát föl tudtok venni vele, és van a beállításokban, hogy az éleket simítsa, vagy ne simítsa el. Tehát, hogy élesek legyenek, vagy megtörve látszódjanak. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!